Ima kongói volt magyar templomban, Vetési László. Megható pillanat, Urunk, ebben a régi magyar templomban előtted egy pillanatra megállni. Vendégek vagyunk itt, alkalmi látogatók, késői emlékezők. Lelki szemeink előtt most ismét tele vannak a padok, magyarokkal, eleinkkel, otthonról érkezett bányászokkal, akik a nehéz heti munka után fáradtan roskadnak le a padokba, és hajtanak fejet a magyar ige előtt. Arcukat belepi a szénpora, lelküket a régi és új világ közti honkeresés, otthonkeresés nyugtalansága. Ez a templom, Uram, a Te tiszteletedre épült, de nekik, hogy valahol otthon legyenek a világban. Otthon, ha a szülőfölddel nem is, de egyedül veled. Hontalanok, vándorlóként érkeztek ide, de itt keresték a megélhetést, ha a hazát el is veszítették. Mostanra arcukat elmosta az idő, itt már a magyar ige szava is elhallgatott. De Te, Urunk, itt maradtál. Jézusban, a vigasztalóban és megváltóban, aki tegnap és ma mindörökké ugyanaz. Urunk, Te voltál, és Te vagy nekünk hajlékunk nemzedékről nemzedékre. Az elhagyott otthon helyett nálad mindenki békét és nyugalmat talált. Csak Te látsz bele, Urunk, a történelem mélyébe. Ki tudja, ki emlékszik még arra, hogy mikor szólt utoljára magyar imádság ebben a templomban. Nagy titkokat rejt a föld mélye, a fekete aranyat és megélhetést, de rejtenek a falak sorsokat, egyéni sikereket és tragédiákat. A múltat, de a mi lelkünk mélyét is csak Te látod. Mit hozunk magunkkal mi is, késői utódok, tisztelettevők? Mit őrzünk abból, amit nekünk adtál, és meddig bírjuk a küzdelmet a bánya mélyével? Bejártuk a temetőt is. Tele van magyar, a vidék számára ismeretlen nevű és nyelvű nevekkel. Mint egy utolsó jajszó, a késői utódoknak a magyar feliratok emlékező főhajtásra köteleznek. Tiszteletre, de feladatokra is, hogy soha ne felejtsük el azt, amit ránk bíztál. Temető az itt pihenők számára nem csak a megfáradt test, de a benned való örök nyugalom helye. Ott vannak ők is veled, az örök és elrehetetlen hazában, távol a másik hazától, melytől elszakadtak, de örökre veled, akitől nem választhat el óceán, hosszú hajóút, család, a távoli szeretteik. Istenünk nekünk, késői utódoknak, emlékezőknek erősíts meg lelkünket Te benned, hogy legyen erőnk küzdeni a legnemesebbért, megtartsuk és megőrizzük mindazokat az értékeket, amiket reánk bíztál. A változó, múló és omladozó templomok helyett pedig Te légy hajlékunk, nemzedékről nemzedékre. Csak veled tudunk, Urunk, megmaradni egyedül Te benned.